Szervusz, szeretettel köszöntelek a csatornámon, ismét nagyon örülök, hogy itt vagy. Köszönöm, hogy rám szánod az idődet. Megint csak saláta. Szeretek ellenkezni egy kicsit a trenddel, mert most mindenki nagyon-nagyon finom ennivalókat eszik, gondolom. És én azért még mindig tartom a saláta diétáimat. Úgyhogy most egy spenótos, bébi spenótos saláta lesz elkészítve, amihez már itt a megmosott salátát, most megmosott bébi spenótot előkészítettem. Fogok hozzá használni paradicsomot, ezt így a tetejére teszem, így. Igen. 2 darab paradicsomot. Így. Mivel, hogy a spenót az nagyon jól harmonizál a fokhagymával, egy nagyon-nagyon kevés fokhagymát, így tehát egy ilyen nagyon picit, így, nem sokat, mert ugye ez nyers marad, ma nem lesz puszi, és akkor egy nagyon kicsi a fokhagyma, jön hozzá a só, így, teszek hozzá tök magolajat, így, egy nagyon csöpp steviát, szeretem, hogyha édes egy picit, és a végén pedig hozzáteszem a mozzarella sajtot. Mozzarella, ezt össze fogom darabolni, illetve megpróbálom, nem is darabolom, hanem hogy így rácsipkedem. Így. Nehogy elfelejtsem az ecetet ráönteni, már is ráöntök egy pici ecetet, fehérbor ecetet. Így. Ez azért most megfelel a helyes ételtársítás szabályainak, ez és nagyon laktató, egészséges. Azt gondolom, hogy bárkinek az egészségét nagyon nagy mértékben tudná szolgálni, hogyha kipróbálná természetesen. Igen, ezzel elkészült. Most annyit, hogy a videóknak a kedvéért nem keverem össze, mert itt sokkal szebben marad. Tehát mindenki keverje össze, aki kipróbálja, és már fogyasztható is. Nagyon köszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget kívánok neked, boldog új évet, vigyázz magadra. Ja, és hogyha tetszik, amit csinálok, akkor légy szíves, iratkozz fel a csatornámra, lájkoljad, a feedbackemnek nagyon jót tenne, a lelki világomnak is nagyon jót tenne. Hadd örüljek. Köszönöm, szervusz!